nem volt anyag a világegyetemben, csak olyan, hogy energia. És az egész világegyetemben volt energia, és ez az energia, ez elkezdett egy pontba sűrűsödni. De ehhez mondom, annyi idő kellett, amit számokban nem tudsz kifejezni. Illetve nem tudunk kifejezni. És ez az energia, ez amikor kezdett ugye koncentrálódni, akkor kezdett értelme lenni az energiának. Értelme. És ebből jött létre a teremtő annak idején, ebből az energiából. De az még mindig kézzel foghatatlan energia volt, tehát nem volt anyag. És maga ez a teremtő, most gondoljátok végig, hogyha nem lett volna mondjuk olyan fajta működése, hogy ne legyen egyedül, akkor nem hozta volna létre önmagából az első hasonló lényt, mint saját maga. De ezt ne úgy képzeljétek, mint az osztódás, hanem úgy képzeljétek, mint mondjuk van egy pohár víz, és abból egy csepp. Oké? Az az osztódás. Tehát, hogy egy cseppet kiveszünk belőle. És lett belőle egy másik értelmes lény. Tehát ő megteremtette az értelmes lényeket, szó szerint úgy, mint egy pohár vízből a cseppek. És elkezdte létrehozni, mivel gondold végig, a világegyetem teljes energiája az egy lényben koncentrálódott. Akkor az mekkora energiával bírt? Tehát kifejezhetetlenül nagy energiával. És ez a lény elkezdett kísérletezni. Na most, az energiában maga kettő dolog volt. Alapvető két dolog. Az egyik az abszolút szeretet, a másik pedig ugye maga a hatalom, és annak az alapja az én, amit egónak hívunk. Na most az azt jelenti, hogyha ez a kettő együtt működik, az én, az ego, meg a szeretet, akkor az úgy teljesen jó. De ha ezt a kettőt elválasszuk egymástól, akkor az nem jó. És ebben a teremtőben ez megmaradt, ez az én meg a szerető. Na most az énhez, az egóhoz, tehát azért kell, hogy legyen, mert ha nincs én, nincs ego, akkor nincs javulni, fejlődni akarás. Tehát az azt jelenti, hogy ha mindent egy lény elfogad, úgy ahogy van, akkor elfogadja a rosszat is. Érted? És nem tesz ellene semmit. Na most, tehát ez a lény elkezdte magát megosztani, és elkezdte létrehozni az anyagot. És az anyag létrehozásában társakra lelt önmagából. Az önmagából az azt jelenti,
hogy mint a vízcseppek, az része a nagy egésznek, és mivel a teljes energiával ő rendelkezett, létrehozta a lelkeket, már társakra lelt, és a társakkal együtt elkezdték létrehozni az anyagot. De az anyagot saját magából hozta létre a teremtő. Tehát saját magából. Tehát most gondolj bele, azért az nem semmi önzetlenség, hogy saját magából létrehoz anyagot. Érted? Na most azzal, hogy létrehozott lelkeket, létrehozott anyagokat, önmagát osztotta meg. Ezért van az, hogy minden anyagban és minden élőlényben ott van a teremtő, mint energia. Mindenben. Tehát az azt jelenti, hogy ezek az anyagok, meg élőlények, meg ami van, meg lélek a világegyetemben, abban mindben ott van a teremtő, mert belőle lett. Tehát ugye egy teremtőben akkor mi volt? Benne volt a szeretet, az önzetlenség, meg az önzőség együtt. Na most milyen önzőség? Hát gondold végig, ha mindennel elégedett lett volna, tehát teljesen önzetlen lett volna, akkor nem hozott volna további lelkeket létre, meg további anyagokat. Érted? Na most ha megnézzük, mi volt a komolyabb feladat? Hát nem az élettelen létrehozása, hanem az élet létrehozása, és azon belül pedig az értelmes élet létrehozása, és azon belül pedig a lelkek létrehozása. Tehát az volt a legkomolyabb feladat. Miért? Mert az értelmes élet, azaz a lélek létrehozására a világegyetemben más lény nem volt képes, csak ő saját maga. És mivel ő saját maga osztotta meg önmagát, ezért addig osztotta meg önmagát, ameddig tudta megosztani önmagát. Tehát még a pohár ki nem ürült, nem teljesen, csak majdnem. Tehát nyilván a pohár mondjuk cseppekből áll, a pohár víz, nem a pohár víz, cseppekből áll, és az utolsó cseppet is ha megosztotta volna, akkor önmagában nem maradt volna semmi, önmagából nem maradt volna semmi. Tehát ezért ugye ő nem osztotta meg önmagát teljesen, de most gondold végig, mondjuk ha te lettél volna ez a teremtő, akkor csak annyira osztottad volna meg magadat, hogy te legyél a legnagyobb hatalmú az összes közül, nem? Nem így van? Tehát hogy gyakorlatilag mondjuk idézőjelben a gyerekeid, mondom idézőjelben, azok ne kerüljenek föléd, nem? Nem így van? Mert ugye ott egy kicsit más a helyzet, mert egy lélek az nem pusztul el.
egy test meg elpusztul. Tehát meg az anyag is természetesen, mivel a test is anyag, ezért minden ami anyagból van az képes az elpusztulásra. Tehát most gondoljátok végig, hogy az anyag teremtése az mióta a világ folyik, tehát mióta elindult a teremtés azóta folyik. A lélek teremtése pedig megállt olyan 1,5 millió évvel ezelőtt, és ez az anyagteremtés ez tovább folytatódik, de mivel már nem tud olyan mértékben teremtődni, nem tudnak olyan mértékben teremteni a teremtők mint régen a megosztás miatt, ezért vannak olyan dolgok amit már nem tudnak teremteni. Például annak idején csináltak olyat, hogy bizonyára hallottál már ilyeneket, hogy átjáró a galaxisok illetve az univerzumok között, ezt úgy hívják hogy féreglyuk, igen. És ezeket a féreglyukakat megcsinálták nagyon-nagyon rég, és azóta nem tudják javítani, és ezek a féreglyukak kezdenek szakadozni, ezáltal a világegyetemben a közlekedés akadozik, így van, mert nem tudják megjavítani, tehát gyakorlatilag már nincs az az egybe energia amely képes arra hogy azt megjavítsa. Tehát ezt úgy képzeljétek el hogy minél több energiával rendelkezik egy lény annál nagyobb a teremtő képessége. Világos ez? Az egész világegyetemben még mindig ott van az energia, persze ez nem azt jelenti hogy ez az energia ez ne a teremtő része lenne, tehát ez azt jelenti hogy az az energia ami jelen van a világegyetemben azt a teremtő osztotta meg azért rendelkezésre hogy a teremtők tehát a többiek tudjanak teremteni, mert ha nincs energia akkor nem lehet teremteni. De már nem olyan sűrű formában létezik mint mondjuk annak idején amikor abból a központi helyből ahol a teremtő volt onnan kezdett el kialakulni ugye az anyag, és ott ugye sokkal koncentráltabb volt az energia a teremtő miatt. Nem tudom ez mennyire világos. Tehát ha azt a központi helytől nézzük az energia szintet akkor minél távolabb jutunk attól a központi helytől annál ritkább az energia. Tehát egy olyan térben ahol értelmes lények léteznek a teremtő képességük attól függ az értelmes lényeknek hogy mekkora saját energiával léteznek. A saját energia az pedig két dologból áll össze. Egy, hogy mekkora az illető lelki energiája. Kettő, hogy
a körülötte lévő energiából mennyit tud meríteni. Tehát az azt jelenti, hogy egy lény, amelyben lélek van, az képes a teremtésre, ha tudja azt, hogy ez az egész ez hogyan működik.